Hello, ez itt a Mobizen, és most a Food Draftról fogunk játszani. Ezzel fogok most játszani, és bocsánat, kiabálnak, a családom kiabálnak. Akinek bejön ez a játék, az le is töltheti. A neve Food Draft. Messi, a kedvenc játékosom. Most a világ legjobb. És most az összeállításom egy 4-3-3-as lesz. Na nézzük, itt most sem kell nyomni semmit, és choose a kapitány, ki legyen a kapitányod. Az én kapitányom Ronaldo. Neymar helyére. Nézzük az RV-s posztot. Messi. És eddig jó. Esténkre rakunk... Esténkre. Ide rakjuk Banguera. CM. Godey. De Jong. Guys. Bocsánat. Brozovic. Gaustuf. Brozovic. Még egy CM poszt az egész. CM meg kell idéznünk. Hát az El Ahmadi egy török. Ő terroristás neve van, nem? CM poszt és meg van Arturo Vidal lesz. RB. Az RB-sünk Juan Fran. CB. Alderweireld. Ez lesz a TB. Másik CB. Xavi Martínez, de a Barszás jobb. És akkor most LB-snek íz. Aspilestea. Kapusunk, legyen jó Neuer kapusunk, ez az. Neuer. És itt ki kell választani a cseré és a kispadosokat. Cseré kapusunk Buffon. Hát nem olyan jó kis összeállítás. Hector Berlin, RB. Menjünk tovább. Sergio Ramos. Kicseréljük a belgára. Sergio Ramos. Felhoztuk. És így jön CM-es Klaassen. Most támadó. Nem. Oké, jöjjön Pogba egy 90-es. Oké, lehozzuk Brozovicot. Várjunk. Esténknek jön Dybala. Oké, ezt lehozzuk meg Dybala. Tovább. Utána jön a resz és a kispad. Ez tuti elem. Rosszat hoztam. Bocsánat.
Choose player, goalkeeper. Hozok egy kapust, mert kell. Ugyanúgy hozom az embereket. Nem, kapust most hoztam. Ter Stegen jobb. Hozunk egy CB-t. Bár úgyse hozunk senkit. Csak hogyha egy nagyon jó játékos kapok. Bravo, megint egy kapus. De nem értem, milyen kapust hoztam. Nem értem. Ezt nem ér fel Dybalával. És az utolsó. Oké, CB-t hozunk. Azt hiszem Orban. És Umtitit le kell hozom? Lehozom. Hozom Umtitit. És Umtitit felhozom ide a kis podra. Ez helyett. És mehet is. Ezt elmentem ezt. Igen. Barca. Hát nem a Barca csapat, csak annyit ír, hogy Barca. Oké, mentve. Good finish. És mehet. Fú. Az mehet. Oké, szimulátor. Hogy sem te szim. Na kivel jövök? Arsenal, ez kemény. Gyerünk. Bocsánat, kikaptam, most már ugrott. És bocsánat, mert kikaptunk. Nyerni akartam. És akkor Real Madrid nyert, tudjuk, mert az gyenge csapat. És ennyi is lenne ez a videónk. Hogyha tetszett nektek, dobjatok egy lájkot, és a többi, és sziasztok, kijelentkezek, Saki voltam, hello, bocsánat, csak